Hát sziasztok! Elindult a 2025-ös év, és rossz szokásunknak nem megfelelően most viszonylag korán kezdünk. Igazából nagyon korán kezdtünk, mert január 2-án már emberpróbáló feladatokat hajtottunk végre érden. Nagyon sok változás fog következni a Kések háza életében, többek között, ami a YouTube csatornát is érinti. Erről nem sokára jönni fog majd egy videó, amiben részletesen mindent elmagyarázunk. De a mai videónk az ténylegesen egy nagyon fontos kérdés, egy örök kérdést, egy örök speciál hungán kérdést fog megválaszolni. Nevezetesen, hogy az úgymond megszokott alapanyagokból összeállított kés jobban muzsikál-e, jobban megéri-e, mint ugyanannak a prémium kategóriás verziója. Ilyen videó még nem volt a csatornán, azért nem volt, mert nagyon nehéz egy ugyanazon modellből két ugyanolyat beszerezni, különböző anyagminőségben legyártva. Sziasztok! Sok szeretettel köszöntök mindenkit a Kések háza YouTube csatornáján. Az NN Nice, a Késekholok webáruház és a Magyar Késes Közösség közös munkája révén szeretnénk nektek megmutatni a hazai és a nemzetközi késeket, a hozzájuk kapcsolódó eszközök világát, valamint azokat a közegeket, ahol ezeket használjuk. Sőt, tovább megyünk, szeretnénk az élezés és a karbantartás világát megmutatni nektek, kezdve az alapoktól, valamint műhely videókat is szeretnénk mutatni, amik egy kés elkészülését a legelsőtől a legutolsó folyamatig megmutatják. Fontos, a Kések háza soha semmilyen fizetős csatornával vagy adománykéréssel nem fog titeket traktálni. Számunkra a legnagyobb elismerés, ha követitek a munkásságunkat, és a legnagyobb megtiszteltetés, ha a mi általunk készített, forgalmazott termékeket választjátok és használjátok hosszú-hosszú éveken keresztül, amit ezúton is köszönünk nektek. Ha tetszenek a tartalmaink, ne felejts el minket bekövetni YouTube-on, Facebookon, Instán, TikTokon, X-en és Pinteresten is. Most direkt nem fogom megállítani a videót, hallani fogjátok, hogy erdei közegben is sajnos milyen zajok vannak már. Hajnalban vagyok itt, srácok, hajnalban. Szóval, a Kések Hollók jóvoltából, Nagy Attilának ezúton is köszönöm a közbenjárást, és a Böker jóvoltából természetesen a Victiget fogjuk górcső alá venni, nevezetesen a Böker Plus Victig kését, ami megközelítőleg olyan 30 000-es árkategóriában mozog, ez mondjuk az alapmodell a Victig esetében, és a Böker Solingentől a Victig versus Wide-ot, ami viszont már jócskán 60 000 forintos kategóriában mozog. Ezt a két kést fogom összehasonlítani és tesztelni. A teszteket pontozni is fogom, 0 és 5 között, 0 az abszolút alkalmatlan az adott feladatra, az 5 pedig ugye a kimagasló, a teljesen tökéletes feladat megoldást jelenti majd, és a végén összesítjük ezeket a dolgokat. Figyelem! Erősen nem szubjektív, hanem objektív tartalom következik, tehát nem a személyes véleményem lesz a mérvadó, a kamera nem hazudik, a lencse nem hazudik, amit a videóban látok, az mind valójában megtörtént. Kezdjük is el!
Amikor az ismeretségi körömben bedobtam több helyen Dave Wenger nevét, nagyon sokan nem tudták, hogy miről beszélek. Egy picit ez meglepett, de nem annyira. Nagyon sokan azonosították ezt a Dave Wengert a Wenger bicskákkal, a svájci bicskákkal, ugye a Victorinox régi konkurenciájával. A munkásságom egyik alapköve, hogy minél több információt és érdekességet tudjak nektek juttatni, hogy minél több olyan infót adjak nektek, amivel esetleg nem találkoztatok. Nos, ilyen Dave Wenger is. Dave Wenger egy amerikai késkészítő, aki azért nagyon fontos nekünk ebben a szegmensben, mert Dave Wenger először volt késfelhasználó, nevezetesen bushcrafter, és csak aztán lett késkészítő. Ez egy fontos plusz, ugyanis ő bushcrafter, ezt a szót most ténylegesen valójában használom, ő egy bushcrafter, és Amerika teljesen más világ, mint Magyarország minden szempontból. Ott van bushcraft. És ezeket a tapasztalatokat gyűjtötte, tette magáévá, és ezekkel a tapasztalatokkal kezdett el késkészítőként dolgozni. Dave Wenger munkásságának éppen ezért jellemző, hogy a kései rendkívül minimalista, mindenféle szükséges dizájnelmet mentesít, és inkább a funkciókra összpontosít. Számos modellje van, ami egyébként hatalmas elismertségnek és népszerűségnek örvend kint az Amerikai Egyesült Államokban. És nagyon fontos, hogy Wengernek két fontos üzleti sikere van. Az egyik, hogy bekerült az Arizona Custom Nice-hoz, ami egy végül is custom késkészítőket tömörítő oldal, és hát igen, oda be kell kerülni, tehát nem úgy van, hogy az oldal keresi meg a készítőket, hogy ugyan gyere már fel az oldalra, milyen jó lesz neked, hanem be kell kerülni, nem akarok párhuzamot vonni. Ez volt az egyik nagyon fontos lépés, hogy Wenger késeit ott is meg lehet találni, illetve a másik nagyon fontos üzleti sikere Wengernek, hogy kollaborációra lépett a Bökerrel. És ez egy igen gyümölcsöző vállalkozás, hiszen számos modell beilleszkedett már a Böker palettájára. Wenger elsősorban ugye a Böker Plus divízióban mocorog, itt van a Victig, ugye a mai tesztkésünk, de itt található meg a Pilot, a túlélő kés, és a Tracker is, és még ki tudja, mi lesz majd a jövőben, és néha kikacsingat a Böker Solingen felé, ami egy felsőbb ház, ugye a Victig versus Weidel. Fontos megemlíteni, hogy nem az M2-es mellett forgatok, ez a Bergeny szíve. Oké.
A Seven vs. Wild műfaját tekintve egy reality show, egy túlélő reality show, ami 2021-ben startolt el Németországban, méghozzá YouTube csatornán, és ennek a lényege igazából az volt, hogy 7 versenyző 7 napra ki van rakva a vadonba, nagyon kemény közegbe. Az első évad azt hiszem valami skandináv országban volt, utána a trópusi szigetekre mentek, és ez a 7 nap alatt mindösszesen 7 felszerelési tárgy lehet nála. Nincsen stáb, nekik maguknak kell forgatni, és minden nap be kell jelentkezni ugye a biztonsági egységekhez, amennyiben ezt nem teszik meg, akkor azonnal kiemelik őket, illetve ha valaki nem bírja tovább és feladásra kényszerül, akkor szintén jeleznie kell, jön a mentőcsapat és kimenekíti ezeket az embereket. Nem kifejezetten túlélő specialisták szerepeltek ebben a műsorban, meg szerepelnek ebben a műsorban. Sok esetben youtuberek, streamerek, bloggerek is részt vesznek ebben a vetélkedőben, és baromi népszerű, milliós nézettségű műsorról beszélgettünk, tehát a Seven vs. Wild ez a műsor. Na most, az első évad után a showrunnereknek feltűnt, hogy van egy-két dolog, amin úgymond fejleszteni kellene. Első körben azon, hogy a 7 nap az nem biztos, hogy annyira kimerítő, mert van olyan ember, aki a 7 napot simán étkezés nélkül átvészeli, hiszen a 7 nap éhezés az nem jelent minőségi egészségromlás, sőt igazából van olyan ember, aki ezt halállazán meg tudja ugorni ezt a feladatot. Így az egész történetet úgymond a következő évadokban feltolták 14 napra, tehát 14 napot kell túlélni, nem hetet, és nem szólóban vannak kint az emberek, hanem már ugye párban, tehát duóban. A másik nagyon fontos újítás, hogy az első évadban kerültek ki nagykések, nem voltak korlátozva az eszközök, az a 7 eszköz, amit magukkal lehet vinni, és a nagykés megfelelő tudással bizony elég komoly fegyvertényt is előnyt jelentett a kisebb késekkel szemben, hiszen túlélő közegben a nagyobb, megtermettebb kések jóval hatékonyabban használhatók, mint a kiskések. Ezt a dolgot pedig úgy javították ki, hogy a 7 eszköznek el kell férni egy 1 liter ültartalmú palackban. Innentől kezdve ugye sokkal érdekesebb lesz a játék, tehát húzamosabb időt kell kintölteni, kisebb késekkel lehet dolgozni, kisebb eszközökkel, így a játékos résztvevőknek sokkal inkább a kreativitásukra és a probléma megoldó képességükre van szükség, mint mondjuk egy nagyon komoly profi túlélőkésre. Ebben a szegmensben egy Twitch stream páros, akiknek együtt 4 millió követőjük van, a kisebbi követőtáborral 900 000 fővel, úristen de sok, rendelkező úriembernek kellett egy kifejezetten erre a műsorra készülőkés, és ezért megkereste a Bökert, a Böker pedig értesítette Dave Wengert, mert ugye a Victig volt az alapválasztás, és megcsinálták a Victig vs. Wild-ot, tehát ezért Victig vs. Wild ennek a késnek a neve, mert hogy ez az első olyan kés, ami direkt dedikáltan a Seven vs. Wild túlélő showhoz készült.
Kezdjük először a Victiggel, úgymond az olcsóbbik leányzóval. Nos, alapvetően a forma az nem egy új dolog, ez ugye a Woodlore és mondjuk a Bark River stílusának a keveréke. Wenger nem igazából az az ember, aki a spanyol viaszt feltalálta és formabontóan új késeket készít, sokkal inkább a már általa is használt késeket a saját tapasztalat alapján kicsit újra rajzolja, újra vonalazza, újra körzőzi. Ez a helyzet egyébként a Victiggel is, tehát tagadhatatlan tény, hogy Ray Mills munkássága érződik benne, és valószínűleg Wenger használt is ilyen jellegű késeket. Nagyon pici kezes kiskésről beszélgetünk, tehát semmiféleképpen sem egy elsődleges kés, mondom, ez egy izzig-vérig bushcraft kés, egy balta meg egy fűrész mellé. A penge anyaga 1095-ös szénacél, erről az acélról érdemes pár szót ejtenünk, nevezetesen elég magas a széntartalma, 0,9-1,3% közötti értékről beszélgetünk, ezért nagyon jó éltartással és terhelhetőséggel rendelkezik. Az optimális, a legoptimálisabb képességeit 56-60 Rockwell közötti edzéstartományban tudja kihozni magából. Tartalmaz még egyéb ötvöző anyagokat, alapvetően tényleg nagyon jó éltartással rendelkezik, és elsősorban outdoor túlélőkések körében alkalmazzák, régen szerszámokat is készítettek belőle, illetve a hadsereg is alkalmazza több katonai késnél, szabadalmazott katonai késnél is alapanyaga 1095-ös acél. A rozsdát nem szereti, nagyon nem szereti, szinte semmiféle kromtartalma nincsen, éppen ezért a bevonat javasolt, hát ezt látjátok is a nagy gyártócégek által. Esetünkben egy fekete porfestést kapott a Bökertől, ez egyébként egy bevált módszer, én nem nagyon szeretem ezt a fekete porfestést, mert amint ezt ráteszik, a kaparóél az egyből úrik. Az nincs többé. És természetesen ez a Victig esetében is így van, megkapta ezt a bevonatot, és a kaparóél az ugye ugrott is róla. Alapvetően egy skandináv élezésű késről van szó, ami azt jelenti, hogy egy élezés van, és egy nagyon még pici, szerintem még a makrofelvételeken sem látható érszalak húzódik meg. Fulltan késről beszélgetünk, 4 mm vastag, 189 g a késnek a tömege, meglehetősen mokány tömege van neki. A markolat a következő része, amiről beszélnünk kell, mikarta markolatot kapott, és hát minden viszonylag ergonómiai állatkerti formát tartalmaz, szokták ezt mondani, hogy halacska, meg madárfej, meg teknős, pókpete, kígyó, páncél. Igazából nem más, mint egy ilyen tökéletes tenyér, egy marok szorításnyi gyurma lenyomat, nagyon-nagyon kényelmes és jól fogható, viszonylag egy lapos profil, szépen mindenhol legömbölyítve. Mint láthatjátok, 3 átmenő csavarral van rögzítve ez a kés. Wenger egyébként alapvetően ezeket a csőszegecseket alkalmazza a késein, és az első Victigen is ez a csőszegecs volt, sőt az összes Böker modellen. Később tért át a Böker ezekre a csavarokra, amire később kitérek a másik modell bemutatásakor, mert a zseniális találmány egyébként. Természetesen a késhez kapunk Kydex tokot is, illetve hát ezt a fosterhet is hozzárakja a Böker. Ez van sajnos. Egyébként a Kydex tok teljesen jól működik, nagyon szépen fogja a kést, jól is tartja, könnyűszerrel bontható, nyitható, Takó Kydex tok, tehát zsebben is kényelmesen elférős dologról van szó. Első nekifutásra a kés nagyon kényelmesen, nagyon barátságosan fogható és tartható, tényleg egy igazi bushcraft kés.
ugye ugyanaz a kés egy teljesen más tálalásban, mert hogy ezt már a Böker Solingen készíti, ami a Bökernél már egy jóval magasabb szintet, sőt, igazából a Böker almárkái vagy szintjei között a legmagasabb szintet képviseli. Az első jellemzően szembetűnő változás az a penge anyaga, ugyanis Wenger úgy döntött, hogy ennél a késnél, mivel hogy ezt alapvetően GHK túlélő feladatokra is szánja, a Magnacat acélt választotta. A Magnacat az egy porkohászati csúcsminőségű acél. Rozsdamentes acélról beszélgetünk, a széntartalma 1,15%, tehát nagyon magas, a kromtartalma pedig 10,7-11%-os, tehát már majdnem rozsdamentesnek nevezhető, viszont ugye vanádium, molibdin és egyéb más kémiai anyagoknak az ötvözésével elérték, hogy teljesen rozsdamentes legyen. Pici, finom szemcseszerkezettel rendelkezik, nagyon jó éltartása van, nagyon-nagyon jó éltartósága van, jól terhelhető, és a porkohászati acélokhoz képest viszonylag könnyen karbantartható acél. Fontos megemlíteni, hogy a Magnacat vágó szerszámok és késekre lett kifejlesztve, tehát ez egy tipikusan késacél a Magnacat. Ennek fényében természetesen ez a modell a Bökernél nem kapott semmiféle bevonatot, egy nagyon ízléses kőmosást kapott, és természetesen kaparó éllel is rendelkezik, tehát a kés ebből a szempontból sokkal szimpatikusabb számomra, mint az alapverzió. Ugyanaz a forma, ugyanaz a 4 mm-es pengevastagság, de csak 150 g-os tömeg, és most jön majd a trükk. Ugyanis a markolatban rejlik az igazi varázslat, Wenger itt kezdett el játszani. Az első szembetűnő változás számotokra tudom, hogy a két csavar, és mindjárt kitérünk, viszont a másik dolog az, hogy ez zsákmikarta, nem a sima normál mikarta, és egy picivel laposabb is, tehát hogyha a két kést összehasonlítjátok, akkor a Victig jóval testesebb, ez viszont jóval laposabb történet, amit egy kicsit féltem is. Tudjátok, hogy minél laposabb a kés, annál macerásabb fogni és tartani az eszközt. Két csavar van benne, és ezek a csavarok, és most kitérek a csavar zsenialitására, könnyűszerrel eltávolíthatók, és a markolat alatt található benne egy ilyen GHK rekesz, egy ilyen GHK vájat, egy nút. Ez körülbelül egy olyan 6-7 centi hosszú és 14 mm mély. Ebbe ugye szükségfelszereléseket lehet beletenni, szikravetőt, gyufát, víztisztítót, horgászkészet, ami nektek tetszik. Az igazi zsenialitása ennek a csavarnak pedig az, hogy mivel átmenő csavar megtartotta ezt a lukazást, amit Wenger egyébként azért alkalmaz minden késén, mert egy paracord zsinórral könnyedén lehet úgymond egy ilyen kosarat rakni a késedre, amitől nem tud a pengére csúszni a kezed, nem tud kiesni belőle, késharcoknál nehezebben csavarják ki. Ez ugyanúgy megmaradhat ennél a csavarrendszernél is, de ez a csavar rettentő könnyen nyitható. Ellentétben a mi késeinkkel, ugye, amikhez csak akkor fogod tudni telepen nyitni, ha viszel magaddal 2 10-es torsz csavarhúzót. Ez a csavar mindennel nyitható, de tényleg, srácok, mindennel. Érmével, szikravető kaparójával, faággal, csavarral, csavaralátéttel, kavicsal, kihegyezett fával, konkrétan tényleg bármivel azonnal nyitható és zárható, így a rekesz tartalmához játszik könnyedséggel hozzá tudsz férni. Ez szerintem egy zseniális találmány, nem tudom, hogy Wenger kezdeményezte, vagy a Böker, szerintem inkább Wengerhez köthető dolog, de ez annyira tetszik nekünk, hogy szégyen, nem szégyen, bevallom, nyúlni fogjuk ezt a technológiát, és a túlélő szériánkhoz, ami hamarosan majd elkezdődik ennek is a tesztelése, már ilyen csavarokat fogunk alkalmazni, mert nekünk is lesz ugye egy ilyen vájat. Ezt szóval nem innen vettük, hanem eleve így gondolkodtunk. Szóval ez a Böker Victig versus Wide-nak a fontosabb paraméterei, ugyanazt a kényelmet, ugyanazt az ergonomiát adja nagyjából a kés, természetesen itt is kapunk Kydex stockot, és na erre majd a végén kitérek.
Nem maradt más hátra, srácok, mint hogy konklúziózunk egy orbitálisan nagyot így az év elején, és nyilván mindannyian arra a kérdésre vagytok kíváncsiak, hogy a sima vagy a prémium kategória-e az, ami jobban megéri. De még mielőtt erre az istentelen fontos kérdésre válaszolnánk, engedjétek meg, hogy egy másik kérdést tisztázunk, nevezetesen, hogy jó-e a Victig? Tehát jó-e maga a késforma? Nos, itt nagy meglepetés nem ért. A tesztek alkalmával láthattátok, hogy amikor faragósabb, kraftolósabb feladatokat végeztem el, az ételfeldolgozásos, látszok, nem vettem videóra, hogy felvágok vele csirke mellett kolbászt vagy szalonát, szerintem nagyjából sejtitek, hogy megoldotta ezt mondjuk 5-ösre, csillagos 5-ösre mind a két kés. De alapvetően azt kell, hogy mondjam, hogy ha a határain belül használod ezt a kést, akkor teljesen jól működnek. Nyilván az ütőfázás az egy decemberben vihar által kicsavart, a kertembe kicsavart tuja volt, és ezt a tuját vágtuk föl. Ez jó, szívós, kemény fa volt, tehát megdolgoztattam a kis késeket, és szenvedtek is rendesen, mint törpe a magas piszoárban. Írtózatosan nehéz dolga volt neki, ezért is volt az, hogy jó hiszeműen adtam 3-as mind a kettőnek ütőfázások alkalmával. Ha viszont lemész egy ilyen 3 centis, 4 centis vastagságra, amit ez a pengehoz megenged, akkor ott már teljesen jól működik, és teljesen jól teszi a dolgát mind a két kés. A tesztek nem hazudnak, a Victig egy jó forma. Ha valaki szereti az ilyen késeket, és én is szeretem egyébként, hiába nagy késekkel szeretek inkább kint lenni, én nagyon szeretem az ilyen formákat, és teljesen jól használhatóak. Tehát a Victig végül is egy jól eltalált forma, ami megint csak nem meglepő dolog, hiszen, ahogy mondtam nektek, Woodlore már ezt az utat kitaposta, tehát a Ray Mears ezt az utat már kitaposta, a Bark River szintén elment ebbe az irányba, de számos skandináv ihletésű kés is már megtette ezt az utat. Wenger nem csinált más, csak a maga képére formálta ezt a tökéleteset, és jól csinálta. És akkor nézzük meg, hogy az alap vagy a prémium. Na, ez már egy érdekesebb történet. Először is Magyarországon vagyunk, és tudjuk nagyon jól, hogy milyenek a magyar átlagbérek. Ennek megfelelően természetesen 30 000 forintért a Victig egy nagyon jó árértékarányú kés. Nem is ez az igazán kérdéses dolog, hogy megéri az árát, és hogy egy jó kés kapunk érte. A kérdés csak az, hogy megéri-e két Victig áráért megvenni a Victig versus Wide-ot. Nos, a válasz erre nagyon egyszerű, igenis és nem is. Aki csak egy kést keres az erdőbe, amivel kraftolhat és dolgozhat, a 1095-ös acél tökéletesen meg fogja érni, és nem igazán fog gondolkodni a Victig versus Wide-ba. Én a magam részéről beleszerettem ebbe a verzióba, mert bár ránézésre szinte ugyanaz a két kés, rengeteg különbség van a két kés között. És ezek nem róható fel hibának ennél a résznél. Kezdjük azzal, hogy 7 napig tartott a teszt, ilyen stílusan addig csináltam a teszteket. 7 napig volt kötélvágás, fahasogatás és egyéb hasonló dolog. A 7 nap alatt, hát most csak a legjobb részeket raktam be a videóba, a 7 nap alatt a 1095-ös acélt kétszer kellett karban tartanom. Egyszer ugye az ütőfázások alkalmával kellett egy laza fenést adni neki, de amikor a kötélvágásos napok jöttek, akkor bizony a végén láthattátok, hogy hát ott már élezni is kellett a kést, ott nagyon komoly élvesztéssel járt szegény 1095-ös acélnak ez a feladat elvégzés, és meggyötörte a tenyeremet rendesen. Ezzel szemben a 7 nap alatt a magnakát acélt nem kellett éleznem, ezen még mindig a gyári él van, és ez még mindig zenél, még mindig borotvál. Tehát kijelenthetjük, nem laboratóriumi vizsgálatokról beszélgetünk, srácok, én inkább egy normál késfelhasználó vagyok, aki a terepen szereti a tapasztalatokat megszerezni. Terepen 3-szor tovább tart ennek a késnek az éle ugyanannál az igénybevételnél minimum, hiszen mondom, ehhez még mindig nem kellett hozzányúlni, őt meg hát lehet, hogy megint kéne kicsit fenegetni. Markolat tekintetében én a zsákmikartát nagyon szeretem, mind a két markolat jól vizsgázott, de a zsákmikarta igaz hajlamosabb a koszolódásra és a foltosodásra, de sokkal lélegzőbb, élőbb anyag, és éppen ezért jóval komfortosabb. Nekem itt is ő adta meg a pluszpontot. Az, hogy valami árértékarányú, ott benne kell lennie az is, hogy a legtöbb esetben a gyártócégeknél ez tömeggyártást eredményez. És itt a minőség, amikor látjátok közeli felvételeket, elképzelhető, hogy vannak illesztési hézagok. Ezt a magyar ember nagyon szereti csócságatni. Fú, átszűrődik rajta a mikronfény, meg így, meg úgy, meg amúgy. Amerikában, mivel teljesen más világ, nem által néha onnan tanulni ezt-azt, őket ez nem érdekli. Használható legyen a kés, jó használható legyen a kés, a Victig is ilyen. Lehet, hogy vannak némi nemű illesztési hézagok, vannak némi akadások, a körmöm megakad benne. Úristen, hát ez mennyire hátráltatja az erdei használatot, hogy megakad benne a körmöd. Segítek semennyire. Ilyen szempontból nincsen gond. Viszont a tömeggyártásnak vannak bizonyos hátulütői. Az első például az, amit láthattátok is a kötélvágások végén, hogy van olyan csavar, ami nincsen
rendesen lesorjázva. És az bizony beleharapott a tenyerembe. Fájdalmas volt. A Sanyéval is dolgoztam, meg Rásánynak is van egy ilyen kése kint erdőbe terepen, avval nem volt ilyen probléma, ezzel volt ilyen probléma, kicsavartam és egy icipici kis csiszolást adtam neki. Ennél sokkal másabb, le van kerekítve, be van sülyeztve, nem volt ilyen probléma. Aztán itt van az is, hogy nézzetek meg a két Kydex-tok közötti különbséget. Ez egy kínai tömeggyártott Kydex-tok, 1 mm vastag, tökéletesen elvégzi a feladatát, ez egy olcsó Kydex-tok, egyedül ez a direkt paraszba kifúrt lukit az, amivel nem vagyok kibékülve, mert ez a megfelelő nedvességet nem tudja 100%-ig elvezetni, pont a helynél benne marad egy pici, ami elkezdi majd enni a 1095-ös szénacélt. A másik verzió az majdnem 2 mm vastag Kydex-tokból van, jóval igényesebb verzió, és itt a folyadék elvezetés, a nedvesség elvezetés is már jóval igényesebben lett megoldva, jobban oda van figyelve az ilyen apróbb részletekre. És hát természetesen, kedves bőker, sokat gondolkodtam, szerintem semmivel sem olcsóbb ezt a vackot gyártani, mint ezt a normál klippet, ami teljesen jó. Igazság szerint szerintem az lehet a dolog, hogy először ezt találta ki a bőker, és milyen jó lesz, hogy világít rajta a bőker logó, csak éppen alig-alig kompatibilis a hozzárendelt tokokkal, kényelmetlen, nem jól fogja az egészet, magyarul tényleg szar. Viszont szerintem legyártottak belőle 20-30 ezer darabot, most, hogy kezdnek kifogyni, ez lesz szerintem a jövő, ez a fajta felfogatás, és mérföldekkel jobb. Bármelyik oldalra felfogató, diszkréten rejti a kést, övre fel lehet tenni, felszerelésre fel lehet rakni, számos ponton sokkal jobb, mint a régi felfogatás. Számomra ott értékelődött fel ez a kés, hogy egy igazi mindenes LDC késről beszélgetünk, és a belehelyezett üreg és az üreghez való hozzáférés az GHK szintre emelte nálam ezt a kést, ez a Get Home Kit-nek a rövidítése, majd fogunk erről beszélni az Éltúl videóban is. És nekem ez nagyon komoly fegyvertényt jelent ennek a kiskésnek esetén. És srácok, tehát a prémium porkohászati acélok ebben a közegben jóval jobban használhatóak. Ez az igazság, hatalmas hátrányuk, hogy nagyon drága. Viszont tényleg iskolázzák az általunk szeretett és kedvelt alap elfogadott acélokat. Ha tetszett nektek ez a videó, akkor mindenféleképpen jöhet a like, nagyon szépen köszönjük. Ha még nem tettétek meg, iratkozzatok fel, hamarosan jelentkezünk, addig is sziasztok!